a dombobáriak és a fekete gyöngyszemek, kérem szépen. Legújabb zenéket szeretnénk előadni, melyet nagyon sok szeretettel küldenénk speciálba a besenyőtáki romáknak. Na meg a kereszténydieknek. Meg a normáldieknek. Hát akkor hagyd szóljon, speciálba. Éjszak magé, aj lológyol a baba. Jaj, kötelom a dél, sánánáj, nánáj, náj, Speciálban van? Tessék? Ez speciálban van elég? Ez még nem speciál, ez még rombuszban. Ezután jön a alfa, beta, gamma, és utána a speciál, kérem szépen. Jó, nagyon szépen. Kérem, speciálba. Majtó! Szak! Muzik! Music! Csak! A baróvé folyna benne, ne senyőtek neki rá, jaj, te mi rá. Köszönjük szépen! Egyes!